Kellemes szombat délután kívánok minden kedves nézőnek, szimulátor rajongónak Zsolesz vagyok, és perceken belül kezdetét veszi a K&H Simlica Gran Turismo 7 bajnokság 2023-as szezonjának negyedik fordulója, melyet a Honda promóciójában és az MNA szakmai támogatásra bonyolítunk az idei esztendőben. Túl vagyunk a felén az idei Simlica GT7-es bajnokságnak, amely már most nagyon kiérezett küzdelmeket hozott. A mai futam nagy kérdése lesz, hogy Blazsán Patriknak sikerül-e csökkenteni a hátrányát a bajnoki pontversenyben Mihály Desz és Hencseihez képest? Hát ez rövidesen kiderült, de előtte nézzük, milyen autóval versenyeznek a mai fordulóban a pilóták. A kiválasztott típusa nem más, mint a Mercedes AMG GT3 2020-as, a Mercedes-Benz által AMG márkanév alatt gyártott versenyautó, amelyben egy szívómotoros V8-as 6,2 literes motor dübörög egy hadsebességes szekvenciális váltóval. A Mercedes AMG GT3-at a 2014-es párizsi autószalonon bemutatott Mercedes AMG GT sportkocsi alapjaira épül. Ez az FIA által homologizált GT3-as versenyautó 2016-ban jelent meg, a frissített 2020-as modell 2019-ben debütált, hogy csökkentse az üzemeltetési költségeket és megfizethetőbbé tegye a magántulajdonosok számára. Az autó aerodinamikáját az első szárny, a nagy hátsó szárny és a diffúzor hozzáadásával javították. Emellett a mérnökök szénszált használtak az autó súlyának csökkentésére, alkalmazva ezt, ahol csak lehetséges volt. Úgyhogy igazi szörnyeteg lesz a főszereplője a ma esti két dupla sprint futamnak. És akkor ejtsünk pár szót a pályáról is, amely egy fikciós vonalvezetés, a Trial Mountain Circuit lesz, és amely a Gran Turismo sport kivételével a Gran Turismo összes fő verziójában megjelent. A több mint 5 km hosszúságú pálya a változatos technikás és gyors szakaszokat váltogatva igazi kihívást jelent, még a komoly rutinnal rendelkező versenyzők számára is. A körszámok tekintetében 2x11 kört kell a versenyzőknek teljesíteniük Racing Medium gumival, ami egyébként egész jó tapadást biztosít ennek az AMG GT3-asnak. A gumikopás háromszoros, az üzemanyagfogyasztás kétszeres lesz majd a futamon, az időjárás pedig egy száraz, késő délutáni, már estébe hajló naplemente lesz, tökéletesen tiszta égbolt mellett. És közben itt láthatjuk a bajnoki tabellát, Mihály Desz Máté vezeti a bajnokságot 86 ponttal, ugye Máté a kiegyensúlyozott teljesítményének köszönhetően tudott elrugaszkodni riválisától, Hencsei Benyámitól, aki 82 ponttal követi őt, illetve Blazsán Patriktól, aki a 72 pontjával már 14 pont lemaradásban van. Na nézzük akkor a rajtrácsot, Blazsán Patrik indul a pole pozícióból, aki egy egész komoly időt pakolt oda a prekvalifikáción, világranglistán is előkelő helyezést ért el vele, őt követi a rajtrácson Hencsei Benyám az egyes számú autóban, majd érkezik Mihály Desz Máté. Őket követi a 13 éves Pajor Márton, vagy van egy új beúrónk is, Szagmeister Szabolcs személyében, aki első ízben indul az idei Simligában. 16-os autóval érkezik Szabó János, majd őt követi Hodruszki Kolos. Érkezik Salda Ádám a 12-es számú autóval. Őt követi Ostorházi Zétény, majd érkezik Szigligeti Tamás. Őt követi Meggyes Bálint a 10-es számú autóban, majd Buda László, és a sort pedig Kis Péter zárja. Na nézzük, hát nem lesz egy könnyű futam. Várható lesz itt is a tülekedés, főleg itt az első pár kanyarban. Pillanatokon belül kialszik a lámpa, és ebben a pillanatban elrajtol az idei Simlica GT7 negyedik fordulójának első sprint futama, és már Hencsei próbálkozik Blazsán Patrikkal. Próbálja megelőzni, és talán sikerül is neki. Vagyunk közben Hencsei belső nézetében, láthatjuk, hogy Blazsán itt van jobb oldalt, nem adta fel a pozíciót, kőkeményen védekezik. Itt a hosszú egyenesben Hencsei próbálkozik belsőivel, egy picikét belegyez, de alapvetően nem erőltette a védekezést. Itt vagyunk Hencsei onboard nézetében, láthatjuk, ahogy egy picikét lecsúszik Mihály Desz. Hencsei pedig nagyon szűken próbált elfordulni, és jobban sikerült a kigyorsítás is. Ugye egyértelműen látszik, hogy Mihály Desz védekező éveket használ, és ez bizony nem segít a tempóban, és ennek megfelelően Hencsei át is veszi a második pozíciót. Nem tudja lerázni az alagútig. Hencsei is már húzódik belső ívre, ő is érzi, hogy túlságosan közel. Itt közben látunk egy ismétlést, nem tudom, hogy mit nézünk meg. Ja, itt egy pillanatra Hencsei majd rá is tolta a falra Mihály Deszt. Utolsó utáni pillanatban történt ez a manőver.
És közben még az ismétlést nézzük, Mihálidesz Máté, hogy ez várható is volt. Megelőzte Hentsei Benyámint. A hosszú egyenes után. Féktávon valószínűsíthetőleg. De mindjárt megnézhetjük az ismétlést is. Igen, itt belsőjében a tipikus előzési ponton Hentsei nem is igazán tudott mit kezdeni, hiszen nagy tempóval érkezett mögötte Mihálidesz. Nem is lett volna értelme őt feltartani. Ugye van még egy két kör, rövidesen megkezdik a tizedik kört. Ahhoz, hogy Hentsei visszavegye. Itt látjuk még egyszer az ismétlést egy hosszabb periódusban. Egész egyszerűen Mihálidesz nagy tempóval simán elmegy Hentsei mellett. Hentsei pedig nagyon korrekten, tisztán védekezett. Nem húzta rá, nem húzta be elé, nem kezdte el szürreálisan visszalassítani magukat. Azért azt hozzá kell tenni, hogy ez egy másodperces lassítás, ezt túl sokat nem fog számítani, hiszen nagyon komoly előnye van Blazsánnak. Ugye majdnem 6 másodperc, úgyhogy nála ez még belefér. De igen, az utolsó pillanatig fókuszálni kell, mert nagyon könnyen lehet hibázni, amivel jön az automatikus büntetés. Érkezik Blazsán Patrik az utolsó kanyarba. Lendül a kockázászló, letöltötte a büntetését is. És ebben a pillanatban behúzza az első sprintfutamot. Érkezik ott a háttérben Mihálidesz Máté. Második helyen, majd Hentsei Benyámin. Őket követi Szagmeister Szabolcs a negyedik helyen is. Pajor Marci az ötödik helyen, akinek nem sikerült végül az előzés. Blazsán Patrik nyerte tehát az első sprintfutamot, és ezzel óriási lépést tett a felzárkózáshoz. A bajnoki tabellát nézve, ugye ez neki nagyon fontos győzelem volt, itt pedig a végső eredményt láthatjuk. Blazsán tehát megnyerte a futamot, Mihálidesz Máté tehát a második, Hentsei a harmadik, Szagmeister a negyedik, Pajor az ötödik. És közben már itt is vagyunk a rajtrácson, pillanatokon belül kialszik a lámpa, kis Péter indult tehát a pole pozícióból. Kialszanak a lámpák, Peti jól kapja el a rajtot, mögötte Ostorázi Zétény helyezkedik. Közben félszemmel figyelem ott a hátsó régőt, Mihálidesz Máté a hatodik pozícióban, egy pillanatra odaszorult a korláthoz. Ott volt mellette valaki, nem láttam tisztán, de reagálnia kellett rá. Nyitotta a kormányt is, majdnem a korlátnak csapta. Ostorházi Zétény pedig már az elején kisodródik. Sőt, itt többen próbálnak helyet hagyni. Nagyon-nagyon nagy a tömörülés. Hentsei csúszkál Blazsán mellett, egy pici kis kontakt is van kettejük között. Hentsei megelőzi Blazsán Patrikot a negyedik pozícióban jelenleg. Sőt, itt Blazsán le is húzódott, és Mihálidesz Máténak van 5 másodperces büntetése, sőt nem csak neki, Salda Ádámnak is itt valami történhetett, amit nem láttunk. Na nézzük az ismétlést. Ugye Hentsei mögött itt van Blazsán Patrik, Mihálidesz Máté van előttük a negyedik pozícióban. Mi történt itt? Blazsán egy szenzációs kivágódással próbál pozíciót fogni, viszont Mihálidesz Mátét megüti, és egy picit neki szorítja a falnak. Blazsán Patrik. És ennek köszönhető, valószínűsíthetőleg az, hogy elvette a gázt, hiszen visszaadta a pozíciót Mihálidesznek, bár nem gondolom, hogy Mihálidesznek ez túl sokat jelent, hiszen ő kapott egy 5 másodperces büntetést. Na nézzük még egyszer az ismétlést. Ugye itt Hentsei próbálja megelőzni, talán kettőt is egyszerre, viszont Mihálidesz nem hagyta meg azt a helyet Blazsánnak, amire ő számított, ami egyébként nem szabálytalan véleményem szerint, hiszen Máté a saját ívén autózott. Hát nem tudom, itt volt egy ilyen pozíciócsere, ugye ez az utána történt-e, vagy ezt kihasználva. És itt egy nagy hibát láthatunk, Hentsei Benyámin! Te jó ég, mi történik itt kapásból az elején a második sprintfutamban, és egész egyszerűen sok kigyorsításkor, egy picit, mintha megcsípte volna a fűszélét. Egy nagy kövérgáz követően pedig kitör a hátulja az egyébként stabilan vezethető Mercedes AMG GT3-asnak. És ezzel a hibával nagyon-nagyon komoly hátrányba kerül Hentsei Benyámin.
Nem elég, hogy visszaesik a hetedik pozícióba, még 10 másodperces büntetést is fog kapni. Közben Blazsán a harmadik helyen nézegeti majd Szagmeistert, hogy hogyan tudna rajta fogást találni. Közben Blazsán mögött pedig ott van Mihalidesz. És itt nagyon jó kihasználva kis Petté szélárnyékát, megpróbált belsőben védekezni Szagmeister, kijött a szélárnyékból, és ezt jól kihasználva Blazsán bebújt kis Péter mögé, és ezáltal fel tudott jönni, nem csak hogy Szagmeistert, hanem kis Petit is megelőzi időközben. Én közben lifetime-ot néztem, hogy Hencseivel mi a helyzet. Nagyon-nagyon visszaesett Benjamin. De most reálisan nézve én úgy gondolom, hogy az ötödik pozícióig egészen biztos, hogy fel fog tudni jönni Hencsei. Én nem gondolom, hogy őt fel fogja tudni tartóztatni, főleg, hogy Pajor mindjárt meg is kapja a büntetést a célegyenesben. Pajor közben próbálja megelőzni Kis Petit, annak ellenére, hogy a büntetés ott van a neve alatt. Hencsei pedig a dupla szélárnyékban érkezik elképesztő nagy tempóval. Egy picikét belegyez Marci, de talán ő is érzi, hogy fölösleges itt erőltetni a dolgokat. Kis Petit sikerül megelőzni a Hencseinek, és ebben a pillanatban féktávon Pajor Marcit is legyűri, és jön fel az ötödik pozícióba. Talán ezt az első fordulós pici hibát nem néz fel, és itt Mihalidesz Máté, atyavilág, mi történik? Mihalidesz Máté nekiütközik Blazsán Patriknak. Éppen kezdtem volna mondani, hogy egyébként kettejük között volt már kontakt korábban, és be se fejezze a mondatot. Mihalidesz Máté. Pont a belső nézetében voltunk Máténak, amikor történt az eset. Majd azért látnunk kell az ismétlést is, de egész egyszerűen én azt vettem észre, hogy Máté bealudt. Érkeznek a pálya középső részéhez, a hosszú egyeneshez. És már itt van Szagmeisternek a szélárnyékában. Na nézzük, hogy próbál védekezni. Egy picikét talán legyen, egy picikét helyezkedik, de alapvetően nem védekezi túl. És ha lehet ilyet mondani, elengedi Szagmeister Hencseit, ugye ott közöttük van egy ilyen csapat összetartó faktor is, aminek köszönhetően nagy valószínűséggel Szagmeister egy picikét oda dolgozott a csapattársának, barátjának. Itt közben az élen láthatjuk Blazsán Patrik, ahogy rövidesen érkezik a célegyenesbe Mihalidesz Máté, egy picikét le is szakadt tőle, és ebben a pillanatban érkezik a célegyenesbe, lenül a kockázászló, és Blazsán Patrik dupla győzelmet aratva 100%-os teljesítmény nyújt a negyedik fordulóban. Érkezik a második helyen Mihalidesz Máté, majd Hencsei Benyám még egy fél másodperces büntetést is kapott a végén. Mindenesetre Blazsán Patrik egy 100%-os teljesítmény nyújtva nagyon komoly előrelépést tesz a bajnoki tabella tekintetében, hiszen jelentős pont hátrányt sikerül ezzel ledolgoznia. Közben láthatjuk még egyszer a végeredményt, a leggyorsabb kör is egyébként Blazsán nevéhez fűződik. És ezzel véget is ért a negyedik forduló, folytatás jövő héten szombaton 16 órakor. Kövessétek az Erruhá, illetve a Színűg a közösségi csatornáit új információkért. Köszönjük szépen a szponzorainknak a támogatást, a Hundának, a KNTH-nak, a Samsung Ödüsszeljnek, az MLS-nek, az MVM-nek, az eSport-nek, a Huronának, a Nissin-nek, a Rally Café-nak. A magam nevében megköszönöm megtisztelő figyelmeteket, találkozunk jövő héten szombaton az 5. forduló küzdelmeivel. Zsolesz voltam, sziasztok!